Honnan, te jóisten! De Bellarabi olyan gólt lőtt! Ezt nézzük vissza szépen! Király Gábor beütötte a labdát, ami bal oldalról viszintesen jött befele. És ez milyen gól volt, te jóisten! Ez beütötte Király Gábor. Nézzük meg! Az alapvonalról ívelődő labda és beüti Király Gábor. Ezzel pedig vezetünk 1-0-ról a magyar válogatott ellen. Ez a meccsenk nincs vége. Zsuzsák a labda mögött. Zsuzsák. Long. Nem tudom ki ez. Bellarabi. Új. Szabadrugás. Tőzsé volt szabálytalan. Az itt ura sem van. Na most már nem. Gyerünk, buktass ki a magyar fiút, buktass ki, ne hagyd élni. Jó. Labdát szerezek a magyarok. És el is veszítik. Bódi. Lassan már lövőhelyzet. Gyerünk, védjél ki, kapufa. De szép és tisztáznak. Ez meleg volt megint. Egy kapufa. Nagy Ádám helyére pedig érkezik Böde. Dániel. Jöhet a bedobás a magyaroknak. Oké, nagyon szép. Oké, viszonzós csáv, vigyálni kell, Hilbert, lépj oda, Hilbert. Bedobás. Ippaj nem szög le. Ne, jó. Hilbert megszerzi. 83. percet már húztuk el az időt. Jó, pont megindul az, akinek nem sprinter, pont az indul meg, aki nem fáradt és bevarja. 2-0 Montano góljával, aki nem volt fáradt és tudott sprintelni. 2-0. 87. percben, és már 88. Most már csak hagyni kell az időt, mert itt a meccs vége. És lefújták a mérkőzést. 0 vagy 2-0 lett. Petro is tapsol, Bódi pedig duzzogin megy le a pályáról. A meccs eredménye pedig 2-0 a Martinnak a hungári ellen, vagyis a magyarok ellen. Szép est láthatunk. Nyertek is. Oké. Menjünk még egy meccset. Ilyen quick match, és akkor megint válogatott ellen fogunk. Még pedig nem tudom ki ellen. Na jó, gyerünk, Argentina ellen most is. Ausztrália, az jó gyenge. Bolívia. Ezeket szétnézek. Franciaország, India szanyos. Egy csillag India. Oké. Lehet Portugália ellen sem fogunk menni, mert azok szitában mennek mind. Hát akkor India ellen megyünk, mert az a legbénabb. És a leggyengébb csapat. Hol lehet? Itt van följebb valahol. India, hol lehet? Itt van India. Oké. Oks. Az még mindig le van sérülve. De ez Semi-pro, oké, quick match. Bayern, ez jó van, ez a fehér, az Indiának. Oké. Oks. Na, mi van, elment a hang? Miért ment el a hang? Na, vissza. Na, már. Montego, aki mindig van erőben. Ő legalább tud printelni. Jó. Nem jó. Ezeknek a nevét nem mondom, mert ezeket nem tudom.
Egy India próbálkozik. Szerintem sikerül. Az elspórolja, az jogosult nekünk, ez a szabad rugás lett volna nekünk. Jó, Barmát. Na Barmát! Ne! Jó! Azt ki hagyni! De beért már. Honnan? Rohadt nagyot, de nem ért bele. Akkor ez nagyon égi volt. Hogy hagyták ki onnan? Jó, már egy csillagos csapat akkor. Akkor tényleg nem viccelt a ligában, hogy hány csillagos volt. Jó, de azt meg, hogy ez olyan fáradtak. Na, ez nem fáradt. Ez az egy. És a fáradt, és a lába. Mondta, nem fáradtak, az meg. Jó, az meg. Jó, ő se fáradt. Jó. Nagyon szép, ott van. Gólt kell rúgni. Gól. És gól! Montero, aki nem fáradt, és egy másik társa olyan gólpaszt adott neki, hogy az csak csuda. Röhöng a közönség, milyen szép gól. Hát ez logikus, visszapattan az ellenfélről, ami pont jó Monterájónak, és kegyetlenül bevágja a kapuba. Elérte volna a kapus, aki nyújtja a kezét. Mindegy, ezzel vezetünk 1-0-ra. 29. perc. Az Indiánál a labda. És már csatánál India, vagolt őhetsz. Megint eljöttek. Aztán partner rúgja Mellősz már. Barmát. Bender. Bartman jön. Aztán Bendernek. Bender. De miért rúgott bele te? Eszetlen. Jó. Nagyon szép. Mondom, nagyon szép. De mindegy az. 43. perc, első fél idő, 1-0-ra vezetünk. Haha. Jó lenne még egy gólt lőni. Maga beszélben. Pedro. Ő se fáradt. Pedro viszi, Pedro, tegyünk meglátás a színen, de ő nem fáradt meg. Nem tudott érte futni. Az amúgy hova csúszott be? A lábát akartam elkaszálni. Na, kaszáld el már a lábát. De nem, csúsz be. Azaz. Lesen vagy hülye gyerek. Ne! Szoktam, hogy berúgja. Nem balába. Nem vagy, egy. Jó, megindul Montero, aki sose fáradt, de segítsük már ennek a Monterónak, gyerekek. Segítsünk neki. És gól! A kapus csapott át, és a Monterónak gyönyörű szép paszt adott egy gipse. Nézzük vissza. Igen, megindul itt sprintbe, Montero maga elé teszi a labdát, és a bal alsóra a hosszúba bevarja. A kapus csak át a rövidre, és csak az árnyékosra vetődött. Tehát 2-1 ide. Még nem gondoltam volna, hogy egy csillagos csapat be fog volna egy gólt, de hát onnan még egy 3 is berúgta volna. Meg olyan nagy helyzetben. Jó, megint Montero visszaszerzi, indul, Montero. 11-es! Nem. És mi van? Lát nekik, persze. Nekik. Nem baj, 81. perc, közel, hogy el is ez.
Farmán! Megfogom. Farmánban mi? Faszom tudja, amúgy. Én Farmánnak mentem, csak az egyik szomszéd úgy mondta, hogy Farmánnak nem. A Hilbert, menjél! Montero, hogy ki ez? Bellabi, Montero, mehet, Montero, senki nincs előtte, senki, csak a kapus, de gól! 3, menj, 3-1. És ebben a pillanatban lefújják a meccset, így nyertünk 3-1-re, és kapunk sok manit. Na, ez a videó ennyi lett volna. Hogyha tetszett, nyomj le egy lájkot, és iratkozz fel. Na, szevasztok!